Hajdanán a Bajai halászlé a kiadós egy tál étel kategóriájába tartozott, ezért tettek tésztát a halászlébe. A lé elkészítéséhez egy speciális formájú, úgynevezett halfőzőbográcsot használunk, mely lehetővé teszi, hogy a lé befele fordulva forjon. A szertartás a hagyma megtisztításával kezdődik. Általában hal kilónként egy közepes nagyságú hagymát kell vékony kockákra vágni. Egy személyre általában fél kiló halat számítunk. Baján ponyból, harcsából készül a lé, de vannak, akik szeretik vegyes halból is. A halat tisztítás után besózzuk, és legalább 3 órán keresztül a hűtőben tároljuk, majd főzés előtt a sót gondosan lemossuk róla. A főzéshez fát, vagy mint én ebben az esetben, gázégőt használunk, így a főzés soha nem a konyhában történik, hanem a szabad ég alatt. Halkilónként 1,2-1,3 liter vizet öntünk rá, és feltesszük forni. Amikor elkezd forni, hagyjuk leforni az első habig, és utána tesszük bele a piros paprikát. Az igazi bajai halhoz a legjobb a sükösdi, bogyiszlói vagy baja környéki paprika, amit olyantól veszünk, aki maga is ebből főzi a halat, mert ez az igazi garancia rá. A pontyot 25-30 percig főzzük, harcsát 40-45 percig. Azért, hogy ne főjön szét a hal, célszerű egy kis vörösbort is beleönteni. Főzés közben többször megkóstoljuk, és ha szükséges, még sót is adunk hozzá. Rendszeresen vörösbort iszogatunk főzés közben, hogy jól érezzük a só ízét. A főzés végén, amikor már a hal is megfőtt, a só is rendben, levesszük a tűzről alá a bográcsot, és bevisszük a konyhába. Közben a háziasszony meggyúrta a gyufatésztát és kifőzte azt. Fontos, hogy egyszerre legyen kész a tészta a hallével. Mindez komoly összhangot kíván a halfőző és a háziasszony között. Vannak, akik tálalás előtt kiszedik a halat a bográcsból és külön tálalják fel a létől, de sok helyen a bográcsban marad a hal és a lé, és mindenkinek onnan szed a halfőző. Étkezés közben célszerű valamit magunk elé tenni, mert gyakran előfordulhat, hogy ruhánkra cseppen egy-egy piros csepp a léből. Az étkezéshez vörösbort iszunk, nem feledve, hogy a hal már eleget úszott a vízben.